5:30 keltem ma. Boldog kőváralja. Otthon, édes otthon. Állt a faszom is, ezért, mint megszoktam, ezt a napot is faszveréssel kezdtem. Elzáról találtam is egy jó animált videót a Frozenből, pont annál baszta ilyen hatalmas lófasszal. Mármint lófasza volt neki. Olyat fröccsentem, gec. Be is finktam. Ezután bementem közmunkára ásni a Malompatak utcára. Ott voltak a vidám-vidám haverok. Gázsó, Kolompár Lacika, Retkes Mártó és Ajándék. Geci bőrsek voltak, és amikor oda mentem, még ők pattogtak, hogy ondószagom van. Mondom a kurva anyátokat. Átmentem az utca másik felébe. Nézek magam elé, mint egy búva baszott fasz, azt na mondom, uramatyám, női megérzésem szerint itt van valami kincs a földben. Felvettem egy felsporrat a földről, és elkezdtem kanalazni a talajt. Egyszer csak kifordult egy tündéri élőlény. A szarvasbogár paraj lassan emelte fel a fejét a földről. Beállásába ítélve tudtam, hogy szopni akar. Szétnéztem, nehogy a rendőrök meglássák a kincset. Letérdeltem, mintha ásni akarnék. A kis kedves leúszta csáprágójával a sliccemet, elkezdte beköpni kis nyelvével a faszom, és elkezdte rákcsálni a hegyit. Extázisban voltam. Egy perc után keci köteleket lőttem a pofájába. Boldogan leesett a földre, és elkezdte szívni a gecit. De nem röstelt, újra jött. Olyat nyögtem, hogy a rendőrök egyből felfigyeltek, de nem bírtam ellenállni. Pont kurva nagyot érveztem, ezek meg ide szaltak és azt kiabálták. Mi a faszomat csináltak kis buzi? És elkezdtek hátba baszni a gunibotokkal. Én csak nyögtem tovább, és tudtam, hogy mindjárt elájulok. A paraj a verés során leesett a földre, pedig már majdnem beleéveztem a pofájába. Amikor vittek el a rendőrautóból, azt láttam, hogy Ajándék és Mártó a paraj irányába igyekeznek. Bosszúból rácsorgattam a medvemet a kocsi ülésére. 20 évet kaptam állatkínzásért. Hiába mondtam a bírónak, hogy de uram, a para is szopni akarta a faszomat. Nem hitte el a kis kurva. Amúgy megbasztam volna. Eltelt a 20 év, és jöttem ki a börtönből, és azt láttam, hogy ilyen gypsy szarvasbogár hibrid tinipicsák járják az utcákat. Kurva sok volt. Az egyik megállt, és rám nézett, és a következőt mondta. Apa.